Na sziasztok, üdvözlet mindenkinek, ismét egy újabb kis videóval jelentkezem. És ezúttal egy Európában, én azt merem mondani, hogy szinte egyáltalán nem ismert Motorola készüléket szeretnék nektek megmutatni. A készülék pedig a Motorola Mostar névre hallgat, ugyanúgy írjuk, mint a délszláv szomszédunknál a Mostári híres hídnak a nevét, de ahhoz az égvilágon semmi köze. Ez a kis rádió az Egyesült Államokban született, onnan származik, és igazából egy USA belső piacos készülék volt az 1980-as évek legelején. Tulajdonképpen ez a rádió számos dologban úttörő volt. Ez volt az első olyan Motorola mobilkészülék, ahol kiterjedt számban használtak SMD, azaz felületszerelt alkatrészeket. Többek között ez volt az első olyan mobilrádió, ami mikroprocesszoros volt, és közvetlenül számítógéppel lehetett programozni, és tulajdonképpen ez volt az első olyan mikroprocesszoros és számítógéppel programozható készülék, ami a úgynevezett dash mount kivitelben készült, azaz műszerfalba építhető, magyarosan fogalmazva autorádió méretű volt. A készüléket az USA-ban általános közutálat övezi, ugyanis a hozzávaló Mostar Interface Box, ami nem azonos a későbbi Motorola általánosan használt RIB interfésszel, nagyon-nagyon nehezen beszerezhető. Ha beszerezhető, akkor baromi drága. Egyébként jelen állás szerint van egy fönt pont most az eBay-en, 77 000 forintnak megfelelő amerikai dollárért, plusz vám, plusz posta és egyéb költségek. Úgyhogy már csak ezért sem szerették a készüléket. Szitták sokan azért, mert eléggé keskeny sávrészt fogott át. Ez vételben 4 MHz, adásban 10 MHz. De amatőr szempontból a készüléknek mégis rengeteg előnye van. Többek között tartalmaz beépített hangszórót, az előlapról szabályozható az ajzár, a LED-es kijelzőnek köszönhetően úgymond a visszajelzés az örök élet plusz egy nap, és a tekergetős kapcsoló nem kopik el. Ipari minőségben készült, masszív öntött alumíniumházban van, és ami fontos, hogy egy sima, hagyományos, mechanikus bemenő vételoldali szűrővel rendelkezik, és nagyon szépen ki lehet hegyezni a vevőoldalt úgy, hogy minden egyéb környezeti erevzajnak ellenálljon, ezáltal a szelektivitása fantasztikus, és a rádió érzékenysége egészen, nagyjából olyan 0,16 mikrovoltig kihegyezhető. És én úgy vélem, hogy egy ilyen beszélgetős, szimplex-re pofázós amatőr rádiónak igazából több dolgot nem is kell teljesítenie, szkennelni is tud egyébként. És igazából miért ezzel a rádióval foglalkozom, amikor hasonló tudással itt van a Motorola GM300, ami sokkal modernebb, több csatornát tud, gyorsabban szkennel, könnyebben programozható, modernebb gépről is programozható, a hozzávaló elektronika szintén fillérekből utánépíthető, fönt van a neten, míg a Mostar Interface Box, mutatom, itt van, a Mostar Interface Box kapcsolása egyáltalán nem ismert, és a többi, és a többi. Látjátok, ez egy nagyon jó kérdés. Én mindig úgy voltam vele, hogy ami nehéz és bonyolult, azzal szerettem foglalkozni, és nem hittem el, hogy ez a rádió olyan szar, bocsánat, mint ami ennek az amerikai fórumokon mondják, úgyhogy rendeltem magamnak egyet, meg egy programozót hozzá, és kipróbáltam. És tudjátok mit? Nagyon kellemes csalódás volt az egész, úgyhogy innentől kezdve ez lesz az én hétköznapi beszélgetős, pofázós rádióm, de amiért igazából ezt a videót elkezdtem csinálni, az egy ilyen kis programozási útmutató, emlékeztető magamnak, a jövőbeli énemnek a múltbeli énemtől, aki most a jelenbeli énem. Nos, tehát a rádió
kiolvasásához egy ősöreg számítógépre van szükség. Ez egy 286-os processzorral szerelt gép. A kiolvasás hasonlóan történik a modernebb készülékekről. F3 menüpont, F2 menüpont, és itt ki kell választani, hogy ez melyik készülék. Kétféle volt, NVR és Display. Az NVR hogy is volt? Nem hozzáférhető RAM, vagy valami hasonló az angol rövidítése, és van a Display kivitel. Hát, mint láttuk, ő a Display kivitel, és ez a készülék, ez 8 csatornás, és az F8 gombbal kiolvassuk. Itt felhívja a figyelmet, hogy bizonyos rövidzárat kell létrehozni a rádión a szervizmódba való kapcsoláshoz. Ott mutatom, hogy azt a két kis szigetecskét kéne összezárni normál esetben, de ezt a RIB is elvégzi helyettünk. Ilyenkor a kijelzőn a nullás szám látható, innen lehet látni, hogy szervizmódba kapcsolt, és akkor olvassuk ki, meg is történt. Visszalépkedünk a főmenübe, F4 menüpont, és akkor F2 menüpontban meg tudjuk nézni, hogy igen, VHF kivitel 8 csatornás, ez a scan listája, és hoppá, rossz menüpont, és itt látható például az 1-es csatorna. Ugorjunk, nézzük meg a 8-ast, 8-as csatorna. Úgyhogy gyakorlatilag ennyire egyszerű. Amennyiben rendelkezésre egy régi számítógép megfelelően be van állítva, megvan hozzá a program, megvan hozzá a szinte beszerezhetetlen programozó interfész, és van egy működő rádiónk. Ez azért ilyen bonyolult, és ilyen nehézkes és régies ennek a programozása, amiről még nem szóltam, hogy tulajdonképpen ez egy időutazás a rádió által vissza egészen 1983-ig, úgyhogy a készülék az nem mai gyerek. No, hát első körben ennyit a készülékről, aztán majd még kiderül, hogy csinálok-e róla több videót. Szép napot mindenkinek, jó nyarat, sok meleget, stb. És kevés esőt. Sziasztok!